Sziasztok! Azért jelentkezem be, mert nemrég jöttünk haza Brüsszelből a doTERRA európai konferenciájáról. Ez egy fantasztikus lehetőség, évente egyszer kerül megrendezésre, mindig Európa más nagyvárosában. Idén Brüsszelben, tavaly Torinóban jártunk, jövőre pedig Katowicébe vezet majd az utunk ezzel kapcsolatosan. Ezeken a konferenciákon mindig bemutatásra kerül a doTERRA-nak az új termékcsaládja. Ebben az évben a Lifelong Vitality Pack csomag került megújításra. Egészen új formában élvezhetővé szerették volna tenni, hogy ne felejtsük el bevenni a kapszulákat, ezért olyan formátumba hozták, hogy élményt adjon. Tehát nagyon finomakká tették ezeket a termékeket. A VGM Plus egy zöld színű italpor, amely tartalmazza mindazokat a vitaminokat és ásványi anyagokat, illetve növényi kivonatokat, tehát magába foglalja tulajdonképpen a Lifelong Vitality Packnak a vitamin és ásványi anyagkapszulát, a sejtmegújító kapszulát, és a TerraGreen port is. Tehát tulajdonképpen ez egy nagyon-nagyon komplex készítmény, és meglepő módon még finom is, mert hogy erre külön hangsúlyt fektettek. A másik termék pedig, ami nekem nagyon-nagyon elnyerte a tetszésemet, ez az omega-3 zsírsav tasak, amit szintén úgy készítettek el, hogy nagyon finom legyen, és az ember szívesen fogyassza. Hát el kell, hogy mondjam nektek, hogy nagyon-nagyon finom. Ha szeretnétek tudni, hogy ez miket tartalmaz, és milyen illóolaj van benne, ami különösen pikánsá teszi, akkor írj kommentet, és keresd bátran.